Mesécskék. Második mesécske. Sziasztok, gyermekek! Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy fa. Ez a fa gyümölcséréskor almát termett, így egy almafáról van szó. Szép, nagy, piros almácskák gazdagították lombkoronáját, olyannyira szépek, hogy még a király kertjében sem teremhetett volna szebb gyümölcsű alma. Történetesen áldogált magányosan az almafa, hiszen az almafáknak nincsen lábuk, hogy fogócskázhassanak egymással délutáni alvás előtt, tehát egy helyben vesztegelt a róna közepiben. Egyszer csak arra lett figyelmes, hogy szél kerekedik, de nem is akármilyen szellőcske, olyan hatalmas fuvallatok cibálták meg szegény fácskát, hogy recsegett és ropogott bele minden törékeny ágacskája. A közeli dombocskáról egy juhászlegény sietett ekkor a fa felé, hogy a közelgő vihar elől behúzódhasson a fa tövibe, ami biztonságot ad neki a veszedelmes szelektől. De a szél nem volt hajlandó csitulni, marcangolta és szaggatta a fát. A juhász eközben hálás volt, hogy a fa menedéket ad neki. A vihar szűnni kezdett. A juhász anyájat, ami még a dombon legelt, már nem is féltette annyira. Már éppen azon volt a legény, hogy visszatér a feladatát végezni, és a pulikutyát buksin simogatja, amiért az helyette őrizte a báránykákat, míg ő a fához rohant. Ekkor egy szép piros alma lepottyant, és pont a juhász fejére, onnan pedig a tenyerébe zuhant. Mi a tanulság? Az alma nem esik messze a fájától. Ha majd nagyfiúk és nagylányok lesztek, akkor még azt is tudni fogjátok, hogy egy bizonyos Sir Isaac Newton egy fejére hulló almából vette az ötletet, hogy megfogalmazza az általános tömegvonzás tételét, és képletet írjon rá. De ez még odább van. Remélem tetszett a mesécske. Nekem ez az egyik kedvenc mesécském, ezért egy szép szívecskét rajzolok ide. Legközelebb egy újabb mesécskével fogunk kalandozni. Addig is, sziasztok!